vendégeink, köszöntünk mindenkit a Pro Bono Veszprémért Egyesületnek a rendezvényén. Februári eseményünk urbanisztikai tematikájú, építészettel fogunk foglalkozni. Meghívott vendégünk dr. Alföldi György, a Magyar Urbanisztikai Társaságnak az elnöke, a BME építészeti karának egykori dékánja, és az urbanisztikai tanszéknek az egyetemi tanára. Az eseménynek a célja, hogy Veszprémnek az építészetéről tudjunk meg információkat, múltjáról, jelenlegi helyzetéről, illetve jövőbeni kilátásairól. Hogyha most tisztában vagyunk a jelennel, akkor úgy sokkal könnyebb egy kicsit tervezni. Az is a célja ennek az rendezvénynek, hogy egy kicsit látleletet adjon Veszprémről, kontextusba helyezze az országos helyzettel, és megoldási javaslatokat tudjon esetleg nyújtani. Ez a beszélgetés, rögzítjük, YouTube-on elérhető lesz, és bízunk benne, hogy szélesebb közönséghez is elér a tanár úrnak az előadása. Az első fele az előadás lesz, a második fele pedig beszélgetés az előadásról. Kérem Alföldi György tanár urat, hogy kezdje meg előadását. Köszönöm szépen a meghívást. Egy dologgal már vitatkoznék, hogy én biztos nem fogok Veszprém építészeti jelenéről tudni, csak azokat, amit a könyvekből ismerek. Tehát, hogy önök élnek itt, vagy mint a kollégák, ti éltek itt, ti jobban tudjátok ezeket, mint én, de a kihívásokról, vagy a lehetőségekről szívesen. És hogy a minden egyetemi előadásomat ezzel szoktam kezdeni, hogy és ez az építészkaron lehet, hogy furcsa, de hogy a város az nem ház, hanem ember. És hogy a városnak a alapvető dolgai az emberekkel vannak, az emberi közösségekkel, és hogy emiatt én azt gondolom, hogy ha a város egyenlő közössége, vagy ha a város egyenlő az emberrel, akkor ebből már következik, hogy a város arra megy, amerre a városlakók akarják. Nyilván ennek vannak mindenféle intézményes segítői és akadályozói, de hogy a város alapvetően arról szól, hogy itt a város, mondjuk a Pro Bono Egyesület merre gondolja, hogy merre menjen a város. És akkor én egy pár szót gyorsan magamról. Én egy okleves építészmérnök vagyok, 84-ben diplomáztam, aztán különféle papírokat szereztem, és azért van a nevem után ez a sok betű előtt áll utána, hogy ezeket így leírja. Utána én az Országos Műemlékfelügyelőségnél dolgoztam, az Alamegyei előadó voltam, egy Veszprémből is dolgoztam egy kollégával, egy Musunin Béla nevű egyházmegyei főépítésszel dolgoztunk akkor együtt, aztán én 10 évre Szentendrére kerültem, és egy Kocsis József nevű kollégával dolgoztunk együtt, és utána gyakorlatilag a szakmai életem nagy része az Józsefvárosban ment, ahol 98-tól 2016-ig dolgoztam, ahol én voltam az egyik vezető menedzsere és tervezője a Józsefvárosi Városrehabilitációnak. Házakat terveztünk, házakat építettünk, önkormányzatnak csináltunk mindenféle koncepciókat, tehát egy teljes ilyen spektrumban volt részem, és körülbelül párhuzamosan 2000-től gyakorlatilag tanítok az urbanisztika tanszéken, és most is ott, aki szorgos, az eléri az egyetemi tanári címet, úgyhogy most már egyetemi tanár lettem én is nemrég. A legújabb kihívás pedig a MUT, ahol az urbanisztikai társaságnak a jövőjét kell egy kicsit végig gondolnunk, az urbanisztikai társaságnak az életében gondolkozunk. Amikor most januárban lettem az elnök, akkor elhívtuk azokat a kollégákat, akik érdeklődtek, és nagyon sok kollega volt ott, aki 66 éve az Egyesület megalakulásakor is ott volt. És akkor éreztem, hogy ez nem egy fiatal csapat, tehát ez nem ilyen, mint a Pro Bono Veszprémért Egyesület, hanem ez egy jóval mondjuk tapasztaltabb csapat, és azt találtuk ki, hogy lehet ezt a szervezetet a mai kor igényeire átalakítani, hogy van-e olyan lehetőség, hogy egyesületek civil tevékenységen keresztül befolyásolják a városok életét, vagy akár az ország életét.
és hogy miért is kell a térrel foglalkozni, ugye a térségekkel foglalkozni. Nyilván a legfontosabb dolgok, amit mindjárt tudunk, a fenntarthatóság, a klímaátállás, az állandó technológiai változások, a népességváltozás, ugye a népességváltozásnál mi a tanszéken is, és az urbanisztikai társaságban nagyon sokat foglalkozunk azokkal a területekkel, amelyeket leszakadott térségnek hívnak. Mi úgy mondjuk, hogy vannak ilyen zsugorodó települések az országban, a 3300 településből több mint 3000 folyamatosan veszti a népességét, és emiatt ez szerintem egy óriási probléma, és ez amúgy is kapcsolódik azokhoz a nemzetközi tendenciákhoz, ami ahhoz köthető, hogy kis és középvárosok keresik helyüket ebbe a világba, olyan, mint a Google-nak, amikor rákattintunk, hogy ahol már van kattintás, egyre több lesz, ahol meg nincs, ott meg kevesebb, tehát a városokkal is nagyjából így van, hogy ahol már laknak, ahol már elindul valami, ott egyre többen választják azt a várost, és hogy mi van a többivel, tehát mi van azok a helyekkel, ahol az emberek még élnek. És akkor hoztam itt egy pár szlájdot, hogy nyilván előadásra készül, megpróbáltam megnézni, hogy akkor Veszprém hogy áll ebben a harcban mondjuk, vagy hogy áll ebben a küzdelemben, hogy jövőképes-e Veszprém, és hogy így beszélgettünk egy pár percet előtte, mondtam, hogy szerintem Veszprém az egyik legkiemeltebb városrégió országban. Ugye ez a lakónépességváltozás mutatja 2011 és 2022 között, ahol látszik, hogy ez a Balaton északi térsége és akár Székesfehérvárig ez a zóna, ez ilyen nyertese a folyamatoknak. Ugye ami országos szinten nehézséget okoz, részben mondjuk én Budapesten lakom, tehát Budapestnek látszik, hogy a lakossága fogy, és az igazi nyertes régió az a Budapest körüli régió, ahova költöznek ki az emberek. Én amikor megnéztem itt a KS adatokat Veszprémnél, az látszik, hogy Veszprémben is megvan ez a tendencia. Tehát amennyivel fogy egy évben vagy egy szakaszban a város lakossága, kb. Ugyanannyi ember jelenik meg a város körüli térségekben, úgyhogy lehet, hogy ez a folyamat. A másik ugye az látszik, hogy az északkeleti és a délnyugati szektor és a Békés-Csaba körüli rész, az viszont azok a nehéz helyzetű országrészek, és azért van ez a térkép, mert egy kutatást csinálunk az ELTE-n egy hallgatómmal, aki azt vizsgáljuk, hogy meg lehet-e fordítani ezeket a folyamatokat, tehát lehet-e megnézni, hogy miért nem szeretnek az emberek mondjuk sátoraljaújhelyen lakni, vagy Salgótarjánban lakni. És akkor a másik, ez az 51-re projekció, az még sokkal hatásosabb ábra, és ugye még ez van, amit a diplomával rendelkezők aránya, itt is látszik, hogy Veszprém és környéken meglehetősen sötét színű, tehát ahol nagyon magas az értelmiségek és a diplomások aránya, és ugyanígy ennek az ellentetje is látszik azokon a régiókon, amelyek a népességüket vesztik. És ugye ezt miniszter úrtól szereztem ezt a szlájdot az egyik előadásából, húztam le, hogy lehet egy településnek a gazdaság erejét, hogy lehet azt megvizsgálni, hogy mennyi ereje van, és látszik itt is Veszprém, ugye ezek a sárga-piros foltok azt mutatják, hogy Veszprém jó helyzetben van, tehát hogy az első üzenetem az, hogy Veszprém iszonyú jó hely, így az adatok alapján, de hogy itt majd erről beszélgetünk, gondolom utána tovább. És hogy szerintem ez fontos, hogy a térségfejlesztés hogy zajlik egy helyen, hogy zajlik egy országban, hogy a térségfejlesztés az hogyan tud összekapcsolódni a központi irányelvek, a központi tervelési elképzelések, hogy tudnak összekapcsolódni a helyi akaratokkal, vagy a helyi vágyakkal, és hogy ezért most kifejezetten a mai előadásra készülve
egy csomó ilyen programot és anyagot néztem át. Nekem ami a legjobban tetszett, ez a Veszprém gazdasági programja, amit én azt láttam, és mivel én dolgoztam nagyon szorosan önkormányzattal, én azt gondolom, hogy a fejlődésnek, vagy egy városi fejlesztésnek az egyik legfontosabb ismérve, ha magunk csináljuk ezeket az anyagokat. Láttam, hogy hivatal munkatársai voltak benne, és a városiak, tehát ha nem külső megbízott cég, ugye külső megbízott cégeknél nem akarom bántani, akik itt dolgoznak, nagyjából ugyanazt hiszik minden városban, de ha belső energiákra épül, belső kapacitásokra épül, az nagyon jó hatással van. Mi a Józsefvárosban, minket úgy hívtak annak ide, a Révnyon ZRT, mi mindent magunk csináltunk, tehát úgy éreztük, hogy ezzel is hozzáteszünk ahhoz, hogy a város növekedjen. És akkor egy pár dolgot, de ezt szerintem önök jobban ismerik, mint én, a legfontosabb ilyen felméréseknek az a pár pontját raktam ide, ami nekem borzasztóan tetszett, és borzasztóan jól lehet ráépíteni majd egy jövőképet szerintem. A másik ugye ez hogy határozza meg Veszprém önmagát, hiszen Veszprém is ebbe a kis középvárosi területen fekszik, és ugye majd válaszolnunk kell ezekre a kérdésekre, hogy mi jelenteti Veszprém jövőjét, és akkor én ezeket fogom mondani. Ezek a belső akaratok fontosak, és igen fontos az, hogy hol van a város. Tehát itt van a Budapest, Bécs, Kifliben, valahol a Balaton fölött, vagy mindez valahol Debrecentől keletre van. Ez iszonyan meghatározza a dolgot, de ez látható, hogy Veszprém jól él ezzel a lehetőséggel, tehát a Veszprém jól, mintha, és azért mondom, de majd várom, akkor hogy vitatkozzunk akár esetleg, hogy én a külső anyagokban azt látom, hogy nagyon jól megy ez. Annyit itt már mondtam, hogy nekem szerencsém van, mert egy Vörös Tamás nevű úrral ülök egy szobában az egyetemen, akit hál' Istennek még ott tudtuk tartani az érsekúr meghívása után is tanárnak, és hogy ezért egy pár dolgot végig szoktam vele beszélni, és van egy másik munkatársunk, egy Fenes Tamás nevű kollega, akinek a fotóit használom, ezek nem az én fotóim. Egyrészt túl szépek, másrészt én nem voltam ilyen sokszor itt a városban. És hogy a városfejlesztésnél szerintem egyik legfontosabb, hogy a települési önállóság az hogy tud megjelenni, hogy tudja a település a saját akaratait megjeleníteni, hogy tudja ezt operacionalizálni, hogy tudja ezt ebből választani ki azt, hogy milyen pályázatokon induljon, milyen külső forrás szerezzen be. Az őszi urbanisztikai konferencián az volt a címe a konferenciának, hogy fejlesztés külső források nélkül. Ugye azt láttuk, hogy a települések igazándiból nagyon szeretnek számolni a külső forrásokkal, nagyon szeretnek külső forrásokra alapítani terveket, de az is látszik, hogy 2000-től ezek a nagyobb EU-s programozások során mondjuk állnak üres uszodák és üres könyvtárak országszerte, meg üres ilyen piacok, ezek a termelői piacok, ami a pályázatnak megfelel, megnyertek a település, de valójában nem tudja használni, mert még sosem használt ilyet, vagy mert üzemeltetni is úgy tudja, főleg az uszoda. Azóta én azt is tanítom a hallgatóimnak, hogy ha valamelyik város uszodaépítésbe kezd, az tönkrement abban a pillanatban. Tehát, hogy az olyan méretű költségeket jelent, amely nagyon nehezen, vagy nagyon szoros, szerves munkával lehet ezt csak kigazdálkodni. És hogy én a településeket azért tartom a legfontosabbnak, mert hogy az országunk alkotmánya is azt mondja, hogy a magyar demokráciának az alapja az a települések. Tehát, hogy a településeken jelennek meg azok a közbizalmat erősítő lépések, amely fontos az emberek számára. Hogy igazándiból a jövőre több szempontból nézünk. Az egyik az egyfajta ilyen vágyott jövő, hogy mit szeretnénk, a másik pedig, hogy milyen lehetőségeink vannak. Pont ma volt egy olyan óránk, ahol
ahol jövőkutatással foglalkoztunk, és azt néztük meg, hogy mi különbség van abból, hogy ha a meglevő anyagokból, a meglevő tapasztalatokból építünk egy jövőképet, vagy elképzelünk egy jövőképet, és onnan kezdjük el visszanézni a dolgunkat. Ugye ez a klímaváltozás az tipikusan ilyen, hogy azt szeretnénk, ha a Föld középhőmérséklet, hogy 1,5 foknál nem menjen följebb. Ugye most épp ilyen 2,7-3,2-es trekken megyünk, tehát ez nem jó. De van egy film is például az interneten, ez a 6 fok, amely megváltoztatja a Föld életét, és az tényleg oda vág mindennek. És emiatt aztán nagyon fontos és nagyon kell dolgozni azon, hogy lehet megfogni ezt a jövőt. Tudunk-e akár a lakókkal együtt, vagy az itt élő emberekkel együtt olyan jövőképeket felvázolni, ami utána a közösséget motorizálja, a közösségnek az akaratát meghúzza. Pár éve csináltunk Zsámbékon ilyen kísérletet, akkor egy rövidebb időszakaszra, és nekem bennem van az utolsó mondat, amikor azt kérdeztük ott adott összegyűlő emberektől, hogy ők mit gondolnak, hogy mi legyen, hogy lehet ezt megfogalmazni, hogy az ember bízik a teljepülés jövőjében, és azt kérdeztük, hogy mit kell tennünk ahhoz, vagy önöknek mit kell tenni ahhoz, hogy az unokáik is itt lakjanak. És akkor nagyon előtte van egy néni, aki azt mondta, hogy hát az ő unokája már rég Londonban lakik, tehát ő már ebből kifutott, és ez iszonyan arra mutat csak rá, hogy néha mi magunk se hiszünk abban, hogy az a város, ahol élünk, az a mi akaratunkra is fog tudni épülni, és emiatt fontos szerintem ez a jövőkutatás és a fejlesztés, hogy mi fog megváltozni annak, ugye ezt mondtam, hogy a mi cselekvéseinktől függ, és hogy ugyanakkor pedig azt látni, főleg nagyobb városokban, hogy az ott lakó emberek változnak. Nagyon sokszor hát ugye azt látjuk, hogy egy amerikai filmben azt lehet látni, hogy valakinek elmegy a munkája, akkor szöcsomból is elmegy több ezer kilométerre arrébb. Ugye az európai mintázat nem. Az európai mintázatban az, hogy a nagyapám is itt lakott, a családom is itt lakott, és hogy lehet ezt a mintázatot folytatni. De akkor is sokfajta ember lakik együtt, és hogy tudjuk egymás értékeit megismerni, hogy tudunk egymás értékeit közösen felrakni az asztalra, és arról mesélni, és arról próbálni közös dolgokat kitalálni. Nyilván a fenntarthatóság ilyen szempontból a legegyszerűbb, ez mindenkiknek itt a feladat. És olvastam a veszprémi anyagokban is, hogy a viselkedésváltozástól a közvetlen személyes cselekvésen keresztül mennyi fontos lépése van ennek, és az egyetemen mi nagyjából ezt is tanítjuk, hogy ugye, hogy aki nem tudom, aki építészet tudja, van az épületszerkezettan tanszék, akik azt mondják, hogy 20 centi hőszigetelés megy, és nem 3 rétegű ablak, meg ilyenek, ez fontos, de hogy ettől nem fog megváltozni. Mindenkinek kell a saját szerepében kell előrelépni, és hogy lehet ezt megcsinálni, és hogy én azt gondolom, hogy amit nemzetközileg észre lehet venni, hogy a lokalitásnak a szerepe borzasztóan nő. Hogy egyrészt persze home office és Kifli és Amazon és nem tudom még kicsoda, ami miatt nem kell elmozdulnunk, és így teljesen megváltoznak az időstruktúráink, elkezd megváltozni a közösségi életünk. Én külföldön láttam olyat, hogy a közösség, a boltok is 4-kor nyitottak ki, mert hogy addig senki sem volt az utcán, mindenki otthon dolgozott, és hogy ez mennyire más, mint amikor megszoktuk, hogy a földszintű üzleteket rakunk, és mindenkivel megy üzletekbe, nem megyünk üzletekbe. Tehát ugye teljesen más dolog, és hát nem tudjuk még, hogy ennek mi lesz a vége, tehát hogy nem a vége, tehát mi lesz a következő lépés, és emiatt aztán borzasztóan
nehéz helyzetbe kerülnek ezek a használatok, másik oldalról pedig ugyanakkor, amikor kiszabadulunk, amikor jó idő van, akkor meg borzasztóan szeretünk kint lenni, és ezért aztán a zöld területeknek a szerepe is megváltozik. Azt lehet látni nagyobb városokban, hogy elképesztő használat alatt vannak a közterületek, és hogy ezeknek a közterületeknek a használata, a gyerekekkel való közös élet, ez hihetetlenül fontossá fog válni, és hogy azt látszik, hogy ez bármilyen égtájon és bármilyen városméretnél ez az zöldfelületváltozás ez dolgozik. A másik irányból pedig ugye azt is tudjuk, hogy sűrűbb városokban, vagy ott pedig ezek a hősziget effektusok azok, amikre reagálnunk érdemes, amire reagálni fontos, hogy ugye ne egy ilyen gyorsuló folyamatban éljünk az életünket, hanem egyre a zöld felülettel csökkentsük ezeket a dolgokat, és én még a kísérletezést szoktam mondani, hogy szerintem aki azt állítja, hogy pontosan tudja, mi lesz a jövő, az nem mond igazat feltettőleg, vagy legalábbis nem számol egy csomó következménnyel. És emiatt szerintem kísérletezni kell. Ugye a Covid is rámutatott, hogy egy csomó dolog egyik pillanatra a másikra megváltozott, és emiatt gondolom azt, hogy az önkormányzatoknak egy dolga van, vagy nem több dolga van, tehát rengeteg dolga van az önkormányzatoknak, de az egyik legfontosabb a közösséggel való együttműködés. Mi közösségi tervezést is csinálunk sokfelé az országban, nyilván Budapest körül leginkább, hogy lehet ezeket a közösségi tervezéseket felhasználni, hogy lehet az emberek energiáit bevonni. Először, amikor egy ilyen jövőkutatással foglalkozva néztem ilyen cikkeket, azt érdemes megnézni mindenkinek, szerintem Glasgow-ba csinálták 2011-ben, azóta a Glasgow-i kihívás, hogy Glasgow 2061. És a Glasgow 2061 az egy közösségi tervezési folyamat volt végül is, ahol azt próbálták megfogni, hogy 50 év múlva milyen lesz a város. A lakók mit akarnak. Nyilván benne voltak ebben ezek a teljes ilyen lakossági óhajok, hogy ne legyen senki beteg, ne legyenek hajléktalanok, ne legyen senki szegény, de ezt levéve a dologról látszott, hogy mik azok a dolgok, amiért az emberek hajlandók tenni, amiért az emberek hajlandók abba az irányba lépni, és ugye ez kicsit a tőzsdén is így van, hogy a váromány, tehát a váromány az valamilyen módon elkezdi a cselekményeket is aktivizálni, és szerintem én ezt hívom kísérletezésnek, tehát hogy ezt a kísérletezést kell csinálni, és kisebb akciókkal elindulva, és láttam itt az Egyesület honlapján is voltak ilyen kicsit régebben, de ilyen közvetlen akciók is, hogy ezek az akciók azok, ahol ki lehet próbálni, hogy egy dolog jó irányba megy, vagy nem jó irányba megy, és ha jó irányba megy, akkor arra lehet több energiát belefektetni, vagy több energiaforrást, és lehet látni, amelyikeket nem. És hogy itt már a kérdéseket én megkaptam előbb, és én elélövök a kérdéseknek egy kicsit, hogy mit is lehet csinálni egy 60-as, 70-es, 80-as évekből itt alatt épített kincsel, ugye itt a kérdések majd jönnek mindjárt, vagy hogy milyen szempontból kell ezzel foglalkozni, milyen szempontból lehet foglalkozni. Úgyhogy én ezeket az irányokat lőném, és mondottam azért rakom be egy pár képet, mert hogy ezt nagyon nehezen tudom elmondani élőszóban, hogy mi is ez, és én kb. Kész is vagyok, ezt itt is hagyhatjuk szerintem itt a dologra. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük az előadást. Szerintem kezdjünk egy nagy képpel. Nagyon-nagyon sok mindent hallottunk, ezekre szerintem beszélgetésünk során ki is fogunk majd térni, meg is fogunk érkezni. Ma Magyarországon, vagy
Veszprém esetében milyen a városoknak az arculata, milyen örökséggel rendelkeznek, mondjuk Veszprém esetében, vagy úgy általánosságban. Mivel rendelkezünk, mondjuk a belvárosokat tekintve, közterületeinket tekintve. Hogy szoktuk azt mondani, hogy vannak nőtt városok, meg vannak ilyen épített városok. Én lehet, hogy egy kicsit renegált vagyok, szerintem minden város nőtt város, csak máskor kezdődött. Van, amelyik csak a 60-as években kezdődött, de van, amelyik mind Veszprém 1000 éve, vagy 1000. Ugye, mert hogy az alapítása az borzasztóan régi. Tehát, hogy más és más az út, amit bejárnak. És szerintem ma a klímaválságra való ráfordulás idején minden, amiben energia van, azt érdemes arra vigyázni. Tehát minden, amiben energia van, azon érdemes elgondolkozni nagyon erősen, hogy mit kell ezzel csinálni. Örökség, ugye nagyon hamar azt tudjuk gondolni, hogy az az örökség, amire a műemlék feljelöltség, vagy most nem is tudom, hogy hívják, most kormányhivatalnak, nem tudom, hogy melyik osztálya, azt mondja, hogy ez egy műemlék. És hogy biztos-e, hogy az mindannyiunk szerint az a műemlék, mi szeretjük el. Én láttam, az elején vetítettem, hogy én a országos műemlékfelügyelőségen dolgoztam, a Zala megyei felügyelő voltam, és minden héten jártam le, az ilyen kis személyes, hogy borzasztó jó volt, mert nem volt mobiltelefon. Eltűntem, a várban volt a munkahelyünk, és a várban kellett hétfőn és pénteken fölmennünk, és kedszerre csütörtökön azt mondtam Zala megyében, hogy ott is voltam persze, Zala megyében voltam, és jártam a templomokat, hívtak a plébános urak, hogy mi a dolog. És látszott, hogy például egy nagy, nem mondom meg direkt most a településnek a nevét, plébános úr azért hívott el, hogy fölvízesedett a templomnak a vakolata. És akkor mondtam neki, hogy a eleink biztos nem építettek olyan helyre a templomot, ahol ez vizesedik, tehát itt azóta került valami változás, és akkor megjavítottuk a talajt, a telepet elrendeztük. És mondta, hogy mérnök úr, ha már itt van, hagyd mutassam meg a kis kápolnát, azt most fejeztük be. Kérdeztem tőle, hogy kértek tőlem engedélyt, meg tőlem kellett engedélyt kérni, és kértek, nem, de nézze meg, szép lesz. És a szívem facsarodott el, egy ilyen sima, tófeji, fehér csempével volt leküldve az egész kápolna. Mária ilyen kis zizegő izével a fején ott állt előtte egy ilyen műanyag csipketerítőn, és láttam a plébánosat, hogy várja a dicséretet. Mondtam neki, szerintem ez nagyon klassz, szerintem ezt lehet szeretni. Azt javaslom, hogy ha jön másik műemlékes kollégának, nem mutassa meg, de itt a faluban ezt szeressék és maradjon ilyen. Tehát szerintem ilyen a történelmi városközpont is. A történelmi városközpontban is nagyon sok házat szeretünk, nagyon sok házat szeretünk azért, mert története van, nagyon sok házat szeretünk azért, mert szép, ugye. Nekünk Szent Király tanár úr mondta a barokk előadáson, hogy a debreceni templomnak az arányai mennyire nem jók, de ugye ettől még mi szeretjük, mert hogy nem ezért szeretjük. Tehát, hogy a történelmi város és ezek a hagyományok, ezek nagyon fontosak. Szerintem minden olyan hagyományra vigyázni kell, ami megvan. És hogy látod, a Veszprém belvárosban, beszéltünk többféle belvárosról, most beszéljünk az újról, ami ilyen 50-es, 60-as, 70-es években épült. Sokan szokták használni azt a kifejezést, hogy szociál, sokan vitatkoznak vele, hogy ez nem szociál. Majd lehet, hogy erre is érdemes egy-két szót, hogy akkor most éppenséggel milyen stílusjegyek láthatóak az új városban, a városközpontban. Ez is egy örökség. Ezt az örökséget meg kellett tartani. Vagy igazából, mivel pénzügyi forrás várhatóan nem lesz, hogy ezen változtassunk, inkább apró kicsi beavatkozások kellenek, hogy ezek kellemesebb látványt nyújtsanak, kellemesebb közterületek legyenek.
Szerintem veszprémiként azt ugye el szoktuk mondani, hogy, vagy én inkább úgy érzem, hogy belvárosban keresztül megyünk. Én nem szoktam több időt tölteni a szükségesnél. És hogyha ez egy kellemesebb közeg lenne, akkor biztos, hogy többet időznék. Számomra ez egy ilyen összefüggés, nem tudom, hogy másban megvan-e, hogyha mondjuk egy szép régi óvárostér lenne a városközpont, ahol a kereskedelmi funkciók megtalálhatóak, akkor lehet, hogy több időt töltene az ember. Ezzel valamit tud-e kezdeni az urbanisztika? Lehet ezzel javítani? Vagy ez az érzületes csak az én érzületem, vagy ez olyan másban is meg lehet? Hallottál-e ilyenről, hogy így a szocialista építészetben nem igazán érezzük jól magunkat? Hogy mondjam, tehát, hogy szerintem ez egy személyfüggő. Ugye a régi latinok mondták, hogy közízlés pedig nincs. Szerintem ízléseknek a különféle változatai vannak. Én kifejezetten szeretem a modernet, rá kell nézni a házaimra, amiket én tervezek, én ilyen nagy határozott vonalakat szoktam húzni. Urbanisztikával én azt gondolom, hogy a város attól tér el a háztól, hogy bár felfedezünk benne stílusokat, felfedezünk benne ilyen látványokat, mégis az életről kell, hogy szóljon. És ez nagyon fontos mondat volt, amit mondtál, hogy szeressünk ott lenni. Ugye, ha elolvastuk ebbe a veszprémi anyagba, az azt írta, hogy szeretné, ha zöld lenne, szeretné, ha ezek a fenntarthatósági mozdulatok erősebben látszanának. Én elosztom ezeket a dolgokat, hogy szerintem ezek szerethető holmik lennének, amiket itt vetítettem. Én azt gondolom, hogy a nagyon gyors korszakváltásokon nagyon hamar az ember a saját személyes történeteit rakja bele. És hogy valakinek jól sikerült, az más, az párás szemmel nézi, ha nekem mondjuk akkor ezekkel a közösségi tervezésekkel beszélgettünk az emberekkel, a nénik megjegyezték mindig, hogy ő ott csókolózott először, tudom, 70 éve, vagy tudom, hány éve. Tehát, hogy más és más emlékek kötődnek hozzá, tehát, és a mai világ ugye az borzasztóan mediatizált, hiszen nagyon erősen, pont amiatt, amit itt mondtunk, ez a technológiaváltások miatt, nagyon sokan a számítógépeinkben élünk, én is reggel eljövök otthonról, mindenem benne van, jó, és a telefon is nagyon fontos, tehát amíg a telefon velem van, akkor én úgy érzem, hogy velem van a világ. És hogy ez borzasztóan elkezdi befolyásolni a véleményünket. És nagyon keveset töltünk, ugye amikor megyünk az utcán, és én azt nézem, hogy mindenki nézi a telefonját, üzeneteket küldözget, tehát hogy megváltozott a világunk ezzel a dologgal, de nem akarok kitérni meg a kérdésedről. Láttam Berlinbe a Palace de Republika, azt úgy hívták ezt kelet-német időszakban, egy ilyen hihetetlen csúnya háza volt a város közepén. Fölvetették ott a német építészek, hogy rendszerváltás után, hogy mi legyen ezzel. És 20 évig vitatkoztak. És nekem ez a 20 év, ez az, ami fontos. Ha egy ilyen belvárosról 20 évig vitatkozik Veszprémben, legalább 10 évig, ugye ott egyesületek alakultak azért, hogy megvédjék, és egyesületek alakultak azért, hogy lebontsák. És mindenki gyűjtötte a pénzt a saját céljaira, 4-szer tárgyalta a parlament, és nem építették vissza, egy Schloss nevű, ilyen szerintem felejthető minőségű kastély volt helyén. A 3/4-et visszaépítették, és 1/4-et nem. És ezt csak azért gondolom, és a Dresdát én nem ismerem, az a kérdésekben volt ez a Dresda. Annak nem ismerem ennél a sztoriát, ezt a Berlint, ezt kifejezetten sokat olvastam erről, és láttam is személyesen. És ezért írtam én azt, hogy szerintem a közösség akarata. És ezért én nem hiszek abba, hogy egy állami szervnek kell az én emlékeimet megvédeni. Nekem kell megvédeni. Tehát én itt a városlakóként azt kell tudjam mondani, melyiket szeretem, és megvitatni. És esetleg ilyen közösségi döntéseket kihozni belőle,
hogy szerintem ez lenne az, amely a közösséget abba az irányba terelni, hogy lám, engem képvisel ez a városi környezet, de abban az irányba tudok elmozdulni, amelyet szeretek, és ez iszonyú fontos lenne, hogy ezt lehessen ezeket a vitákat befolytatni. És ezért azt gondolom, egy picit nem stílus kérdések ezek, hanem a város közösségének, a döntésének a kérdései. Hogyha ezeket föl tudja tenni, ezeket végig tudja járni, akkor szerintem iszonyú klassz hely. És ugye Veszprém meg minden adottsága megvolt, ilyen hihetetlen. Szerintem itt, ami a várba épült, ez ilyen egész különleges alkotássorozat lett itt, ami a régit, a még régebbivel és a jelen napoknak a kifejtésével ezt itt a kollégák megcsinálták. De valóban egy csomó házat én csak fotóról ismertem, de hát látom a számat, igazándiból fantasztikus. És ugyanígy, ha megyünk majd a belváros felé, akkor ott is a régebbi házak, én azt lehet látni a város előre próbál fordítani. És hogyha ezeken a vitákon a város átesik, akkor utána borzasztóan jó érzéssel lehet azt mondani azokra a házakra, hogy mi legyen. Én nem a szociál szót használom, amennyire emlékszem, ez a szocmodernnek hívjuk most. Nagyjából ezeket a korszaknak a épületeit, és ugye van a mai világnak egy óriási ilyen fordulópontja, ez pedig a klímaváltozás. Hogy a klímalábnyomban olyan energiákat elpacsakolni, ami amúgy megvan, már egyszer ráköltöttük, ráfordítottuk, azt szerintem, hogy mondjam, visszafele hat, nem előre. Válaszoltam nagyjából. Igen. Akkor itt igazából kulcsfogalmak vagy kulcselemek a későbbiekben közösségi tervezés, meglévőknek a megfelelő hasznosítása. Hogyha már itt Németország szóba került, Berlin esete szóba került, ugye Berlin hát üres volt, meg üres most is egy csomó közterülete, a városközpont és a Bundestag környéke is. Dresda esetében is azt láttam, mert megtapasztaltam, hogy nagyon nagy energiát fektetnek abba, és vita zajlik, hogy hogyan is nézzen ki a város. És úgy látom, hogy visszaépítik azokat az épületek, amik egykoron ott álltak, akár annak az árán is, hogy ezek a szocmodern épületek áldozatául esnek. Veszprém esetében nem lehetne ez egy járható út, vagy nem lenne a városkép szempontjából a történelmiségét tekintve az építészetének az egységét akkor így szinkronba hoznánk, vagy ez így megfelelő a jelenlegi helyzet, hogy ezeket a meglévő épületeket felújítjuk esetleg, vagy új funkciót keresünk. Mi az optimális mondjuk Veszprém esetében? Ezt én biztos nem fogom megmondani, mi az optimális Veszprém esetében, mert ez nem az én dolgom. Itt a közösség dolga szerintem, akik itt vannak, azoknak a dolga ezt megvitatni és kitalálni, de Dresda ugye a rendszerváltáskor 600 000 lakosból 400 000-et elvesztett, amennyire én emlékszem adatokból. Tehát Dresdának valamit kellett csinálni azzal, hogy egy 300 000-esre vissza tudjon jönni. Veszprém ugye nem vesztett lakos, pár ezer ember jön, megy ki az agglomeráció vissza. Tehát mi lehet a gazdasági motorja ennek? Tehát mi lehet az, amikor egy polgármester kiáll és azt mondja, hogy emberek, ezt lebontjuk, és ebből ilyen nagy jó lesz. Tehát mi az a közjó, amivel lehet ezt indokolni? Ugye energetikailag nem nagyon lehet, a használat az nagyon fontos szerintem, amit mondtál. Tehát ez a kicsit ez a manapság ezek ilyen kulcsszavaknak látszanak, ez az adaptív reuse. Tehát hogy lehet az üres tereket, ezeket a nagy tereket, hogy lehet használni, újrahasznosítani, hogy lehet ezeknek az épületeknek javítani a szerethetőségét, javítani a hőtechnikáját, javítani a használatát, hogy lehet ezeket a dolgokat csinálni. Tehát én azt gondolom, hogy városi döntéshozatalnál valakinek meg kell vinni ezt a előteret, és azt kell mondani, hogy ez ennyibe fog kerülni a városnak.
Ugye van egy kollégám, aki közgazdász, aki mindig azt mondja, hogy a közösségi tervezés ő nem annyira szereti, ő azt teszi föl még mindig a közösségi tervezés végén azt a kérdést, hogy azt mondja meg mindenki, melyik az a dolog, ami miatt 1 forinttal több adót hajlandó vagyok fizetni, vagy 10 forinttal több adót vagyok hajlandó fizetni. Ha nem, akkor az onnantól egy ilyen kívánsághangversenyé válik a dolog. Ugye a közösségi tervezéseken aki már csinált ilyet, az talán tudja, hogy a játszótér, szökőkút, ezek a cuccok jönnek állandóan elő, bicikli, tehát ha döntési helyzetben tudnak kerülni az emberek, tehát ugye most van nagyon erős az európai viszonylatban és világszerte, és ugye Brazíliából indult ez a közösségi költségvetés nevű dolog, ahogy a közösségi költségvetésben, ugye a Porto Alegre-ben a város 100%-os költségvetését ilyen közösségi költségvetésen tervezik be. Nem hiszem, hogy működne Magyarországon, de a magyar városok közül is több már foglalkozik közösségi költségvetéssel, és akkor egy ilyen közösségi költségvetésnél be lehetne dobni, vagy egy ilyen döntéshelyzetben, hogy mi legyen ezekkel a házakkal. És a másik pedig az, hogy mennyire szeretjük ezeket, és hogy tudunk erről beszélni. Én ezt javasolnám, tehát hogy ez az építészet és a város között ezért ez hogy én azt mondom, hogy a várostervezés egy nyitott dolog, és a nyitott város tervezés az, amelyik azt figyeli, hogy az ott élő embereknek jobb legyen. És a jobb legyen, ott a szépség is benne van, de a jobb legyen ez az a mindennapi életünkben való dolog. És van még egy érdekes dolog, hogy például Angliában és Hollandiában nem közérdek az utca szépsége. Tehát, hogy ugye ami a kontinentális joggal megyünk, nem ezzel a nyugati joggal, tehát egy német viszonylatban, egy francia viszonylatban, ott a szép utcakép az tud egy közérdeket megalapozni. Ott lehet kisajátítani, nem tudom, de angol és a hollandnál nem. Azt mondják, hogy az egy vita kérdése minimum, hogy az milyen. És emiatt gondolom azt, hogy érdemes ezeket mindig több oldalról megközelítve fölrakni a kérdést, hogy mit ér nekünk az, hogy az most egy szép új homlokzatot kaphat, mit ér a város. Kereskedelem városközpontoknak a motorja tud lenni. Itt Magyarországon úgy érzem, hogy nagyon-nagyon sok város küzd ezzel, szerintem Veszprém is, hogy a belvárosi kereskedelemmel fellendítse, és esetleg olyan üzletek jöjjenek, amik miatt a belvárosba látogatnak az emberek. Jelen pillanatban azt látjuk, hogy a bevásárlóközpontok, plázák, ezek elszívják a város központtól az erőt, és ezáltal ez a lüktetés, ez a fajta évezredek során kialakult szerkezet a városoknál, ez így kihaló félben van. Itt még további probléma, hogy már csomagautomatában rendelünk, és az elkereskedelem, hogy ezzel mit tud kezdeni az építészet? Van-e valami feladata esetleg, vagy az urbanisztika erre hogy tekint? Ez egy megoldandó probléma, vagy ez egy adottság, vagy ezzel igazából így alakul, és csak most jelen pillanatban vizsgáljuk, hogy hova tud ez kifutni. Nem fognak-e így kiüresedni teljesen a városközpontok esetleg? Hogy azért borzasztóan szép kérdés, meg akkor úgy érzem, hogy egy urbanista az a világ megváltója. Tehát, hogy neki lesz a dobozautomatákkal, az, hogy rendelünk-e otthon a temurba, vagy nem rendelünk, mindent nekem kell eldönteni, mint urbanistának, hogy emberek így vagy úgy legyenek. De nem akarom megkerülni a kérdést, hogy azért írtam be az én szlájdomba, hogy nem tudjuk, hogy megy a változás. Ugye, amikor egy falu, mondjuk Dél-Baranyában megnyerte azt a pályázatot, ahol ilyen például a termelői piacnak fölépült a háza, emberek nézegették, azt visszamentek az Aldiba, ugye? Tehát, hogy nem arra mennek az emberek okvetlenül, amerre ezek a dolgok. Észre kell azt venni szerintem, hogy
írtam, az egy berlini példa volt, hogy abba a városnegyedben minden volt kinyitott 4-kor. Előtte fölösleges volt. Egy-két kávézó volt reggelizni, de az összes többi 4-kor nyitott ki, hiszen akkor. Ezzel ugye egy csomó dolgot meg tudtak változtatni. Ugye Budapesten is és más nagyobb városokban is vannak ezek az akciók az üres üzleteknek a kiadására, hogy lehet civil szervezeteket, egyesületeket, olyan embereket becsábítani, akik tudnak ott dolgozni, akik megtalálják ott a helyüket. Hogy valaha is visszatér a kereskedő utcáknak ez a fajta ilyen világosság, arra pedig egy angol példát tudok csak mondani, Londonban csinálták, hogy ez a Carnaby Street, ahol elkezdték az ott levő összes üzletet leültetni egy helyre. És azt mondták, hogy legyen ez egy nyitott pláza. Akkor ugye a plázát azt mindenki ismert, és mit kell ahhoz tenni, hogy ezek az üzletek elkezdjék egymást segíteni. Ugye ezt csinálja Bécs a Mária Infrastrasszén. Ugyanez, közösen szedik a szemetet, közösen foglalkoztatják a biztonsági öröket, a nyitvatartásokat összeegyeztetik, elkezdik ezeket az üres helységeket közösen menedzselni. Én szerintem ilyen lehet. De ezt mondom, hogy én Budapestről messziről jövő próbálom az ilyen arra okos tanácsaimat elmondani, de ezekből van tapasztalat, tehát a világ nagyon sok felé próbálják ezeket a dolgokat átidalni, hogy az embereknek olyan kínálatot nyújtani, mint a plázában lennének, és ez nem azok, hogy nem le is fedjük az utcát, hanem hogy csak hogy érezzék az emberek, hogy ez egy szolgáltatás, ami az ő irányukba teszi meg a lépéseket. Nekem ez nagyon tetszik. Magyar példa van erre, hogy a belváros ilyen plázaszerű üzemeltetésben, ilyen egységes arculattal. A Bartók Béla út egy kicsit erre a menetre meg a Lövölde utca, azt úgy hívják, tehát ott a Marin negyednek a részei, tehát több kerület is kísérletezik ezzel, hogy lehet ezeket. A civil szervezeteknek kiadása pedig a 8. kerület például Józsefváros kísérletezik, hogy lehet olyan funkciókat oda bevonni, ami életet lehet az utcákban. Igen, komoly tapasztalatod van a városrehabilitációs projektek terén. Mely eredményekre vagy különösen büszke, vagy mik azok, amiket egy ilyen közepes méretű magyarországi város át tudna venni? Vezérszál, vagy gondolat? Hogy én azt mondtam, hogy a Józsefvárosi rehabilitációról voltam felelős 10-valány évig. Ott három ilyen alapvető program történt. Az egyikre igazándiból ez a Korvi sétány program, ami a Korvi mozi mögött indul, és megy egy pár többön keresztül. Az egy olyan program volt, ahol nem tudom mennyire ismerősek Budapesten, hogy a Józsefvárosnak meglehetősen rossz volt a híre 2000-ben. Utcai bűnözés, rossz lányok, mindenféle dolog kötődött ide. És hogy emiatt muszáj volt egy olyan programmal elindulni, ami ha az ember bekapcsolta a tévét Józsefvárosiként, az érezze azt, hogy ő is ember, nem csak ez az a valami, ami a képernyőről jön. És ezért indítottuk el ezt a Korvi sétány programot, ahol végül is csak befektetői és kerületi pénzzel, ez 20 éven keresztül ment. Tehát ez egy 20 éves program volt, és hogy több politikai ciklus is megváltozott közben, tehát tudta tartani önmagát. Ugye ebből a programból, ami tapasztalat, hogy lehet olyan kölcsönösen betartható szerződéseket kötni, vállalkozó, önkormányzat, meg akár egy ilyen menedzsercég. Ugye a Révnyi Zrt. Az egy fővárosi és Józsefvárosi önkormányzati tulajdonban levő cég volt, vagy még most is az, és ez a cég próbálta ezeket a dolgokat menedzselni. Lehet, hogy Veszprémben is ennek lehet egy lehetősége, vagy van is talán, de
másik az a Magnon negyed program, ami a főváros és talán majd az országnak is már a legrosszabb népességi adataival rendelkező területe volt. Ott még mindig dolgoznak a kollégáim, ott még mindig a születéskor várható halálozási arány, a munkanélküliség, az aluliskolázottság egy nagyon domináns faktor, amivel kell dolgozni. Ott például azzal dolgoztunk, hogy rájöttünk, hogy hiába újítjuk fel a házakat, festjük ki sárgára vagy kékre, attól nem lesz semmi se jobb. És ezért ott a városrehabilitációban ilyen kulturális programokat vittünk be, városrehabilitációban ilyen egyéni mentorszolgáltatások voltak benne, hogy egy anyukával, akinek a férje börtönben volt valamilyen drog miatt, annak hogy tanítjuk meg, hogy kell egy gyereket menedzselni. És akkor a kollégám oda ment reggelkor, fölkeltek, elvitték iskolába, elmentek bevásárolni, főztek ebédet, elmentek a gyerekére, elmentek a játszótérre és hazamentek. Tehát, hogy egy ilyen olyan típusú mentor hálózat alakult ott ki, ami próbált az embereket átlendíteni. Volt olyan oktatási programunk, ahol a gyerekeket önkifejezési eszközökre tanítottuk, hiszen hogyha valaki egy 17 négyzetméteres lakásban lakik, tudom, hogy negyedötöd magával, az utcán hihetetlen hatások érik, de jó nem, akkor azt hogy tudja megtanulni, hogy ha ő el akar igazodni egy társadalomba, akkor az hogy tudja önmagát képviselni, hogy tudja valamilyen eszközzel önmagát felmutatni. És persze szeretünk föl több ezer darab vízórát. Ugye ezek önkormányzati bérlakások voltak, és hogy addig a szolgáltatók és maga az önkormányzatnak a vagyonkezelője is össze-vissza számlázták a dolgokat. Az emberek nem érezték, hogy ha kinyitja a csapot, akkor mennyi víz folyik, az milyen költséget jelent neki, és ez a több ezer vízórával tudtuk azt elérni, mindenki pontosan látta. Ugye láttunk ilyen amerikai programokat is, ott még az is benne volt, hogy minden ház kapott ebből 2 laptopot, és akkor ezeket a laptopon hetente egyszer leolvasták közösen az egész ház a vízórákat, és akkor regisztrálták, és akkor elmondták, hogy utána megint, nem tudom, és akkor megnézték hozzá, hogy mennyi a tartozás. Tehát ez ilyen menedzselés volt, és a harmadik ilyen, tehát ennek itt azt gondolom, hogy ennek a lakásprogram a lényeg. Én úgy láttam, hogy Veszprémnek elég klassz lakásprogramja van. Tehát, hogy lehet egy magyar rendszerben, ahol Magyarországon nincs normatív lakásrendszer, hogy lehet egy önkormányzatnak felelősen a lakhatással foglalkozni. És a harmadik pedig a Európa belvárosa, ez közvetlenül a Nemzeti Múzeum körüli Arisztokrata negyednek a dolga, ott pedig ilyen közterületrehabilitációk és ilyen történetmesélés, belső udvarok felújítását menedzseltük, és hogy annak a tapasztalatait lehet itt pont a belvárosban lehet találni, hogyha vannak itt a belvárosban ilyen helyzetek. Igen, talán itt a Józsefvárosi példa, vagy a Formi negyednél zajló beruházások kapcsán érdekes lehet az, hogy a magántőke, illetve az önkormányzatnak a lehetőségei, szinergiái hogyan tudják egymást erősíteni. Tehát, hogy van egy megoldandó probléma, mondjuk egy önkormányzat részéről. Hogyan tud magántőkét bevonni úgy, hogy érdekelt legyen, aki a tőkét adja, hogy ebben neki nem csak valami társadalmi pozitív hatást tud gyakorolni, hanem esetleg a pénzénél van, és még akár gyarapítani is tudja. Erre van valami példa, hogy hogyan lehet ezt? Azt gondolom, hogy ez egy nagyon meleg vita, mert ugye ennek aztán ilyen magyar viszonyok között állati sok rossz tapasztalata van az embernek. Építészként a befektetőket szoktuk elkézni, hogy a telkeket kizsigerelik, és sokkal többet építenek rá, mint amit szabadna. És mindenkinek van ehhez egy pár mondata, hogy miért nem jó ez. A Korvin sétány program az összesen egy 200 milliárd forintos dolog volt, ami 2002-től 2022-ig ment, és a 200 milliárdból az önkormányzat fizetett 20 milliárdot, az a tizedét. Tehát ugye
a külföldi rehabilitációs anyagok vannak, ezek az ilyen, úgy hívják ezt, hogy multiplikátor hatás, tehát hogy egy önkormányzati forint hány szoros dolgot tud megmozgatni. Nálunk ez egy ilyen 10-szeres, 9-szeres, 10-szeres szám volt, ezzel borzasztóan büszkék voltunk, meg vagyunk is. Ugye mindig a 9. keleti rehabilitációval futottunk együtt, és ők 4-5-szöröset tudtak elérni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy lehet olyan szerződéseket kötni, ahol az önkormányzatnak is megmarad, meg tudja fogalmazni az értékeit. A Kormi-sétánynál például úgy csináltuk, hogy előre megfogalmaztuk az értékeinket. Tehát egy önálló önkormányzati döntést előre rögzítettük, milyen szociális, környezet és gazdasági értékeket kell képviselni végig, és akkor minden szerződésünk erre épült rá. Ez szerintem nagyon értékes tapasztalat, ezt nem tudom, hogy a magyar rendszerben miért látjuk olyan ritkán. Értem, hogy nagyon, tehát a korábbi időszakokban sokszor visszás volt, de akár ezt lehetne felelősségteljesen is csinálni. A fenntarthatóságra kitérve egy kicsit és így a vége felé járva, azt látjuk, hogy tényleg az elővárosok gyarapodnak, a nagy központi települések viszont veszítenek a népességből. Ez extra környezeti terheléssel jár. Hogyan tud megint csak egy Magyarország középváros, vagy egy Veszprém előre mozdulni úgy, hogy a népsűrűsége, a koncentrációja a városnak az úgy egy kicsit növekedjen, illetve a lakhatási kérdésekkel is ez összefügg, hogy milyen lehetősége van, milyen lehetőség lenne az önkormányzatnak vagy piaci szereplőknek bővíteni a kínálatot. Nem igazán látom azt, hogy a központi területeken történne előrelépés, azt látom, hogy az elővárosokban és a peremterületeken, Veszprém esetében mondjuk Gyulafiráltóti területek azok, amik elég intenzíven épülnek be. Hogy itt szabályozónak kell döntenie, vagy merre kell lépni a városfejlesztésnek? Ez egy borzasztóan nehéz kérdés. Ugye a rendszerváltás után az egyik legkomolyabb ilyen, ami a területfejlesztés, a városfejlesztést érintő elmaradás, ez a lakástörvénynek a nem megszületése. Az a lakástörvény, ami mondjuk Bécsbe vagy Hollandiában megvan, ahol az szabályozva van, hogy hogyan kell kiadni bérbe-lakásokat, szabályozva van, hogy milyen jövedelmi viszonyok mellett mennyi támogatást kap az, aki képtelen egyedül vagy a családjával megfizetni a bérleti díjat. És ez nem pusztán ilyen szívjóság, hanem ez arról szól, hogy az épületek fenntartása az kb. Ugyanannyiba kerül, hogyha az önkormányzati ház vagy ha az egy társasház, akkor is. Ami elmarad és az önkormányzati házak ezért elkezdenek leromlani, mert az önkormányzat megpróbál valamiféle policyval beavatkozni, hogy ne kelljen annyit az embernek fizetni, mert nem tudja kifizetni, és ez pont az a rés, ami a fenntartáshoz lenne szükséges, tehát ami a épületek fennmaradását segíti. Tehát a nyugati rendszerek ennél okosabbak, tehát hogy ott megkapja a házfenntartó vagy a házi úr a teljes összeget, és ennek egy részét a lakófizetés, egy részét pedig ilyen támogatásból, és ehhez hozzá van kapcsolva még olyan szabály is, ahol aki támogatást kap, annak ilyen bértükörnek hívják, ilyen bértükörbe kell tartania. Szerintem az nagyon fontos. A közigazgatási helyzet ez egy nagyon nehéz ügy. Ugye a miniszter úrék dolgoznak a versenyképes járások programmal, hogy ismét egy területi szerveződések jöjjenek létre, hiszen azt lehet látni, hogy a városok, mondjuk Budapesten mutattam azt a táblát, hogy Budapestnél is a Budapest túlsza valójában az agglomerációnak, de te is ezt kérdezted veszprémi kitekintésben, hogy lehet egymás felé fordítani ezeket a településeket. Ugye én itt azt láttam, hogy az Európa belvárosa, Európa kulturális fővárosa programban Veszprém borzasztóan jól tudott a térségbe
valamilyen módon szervező erőt felmutatni. Hát, hogy közös feladatokat, közös feladatellátásra. Volt már ilyen az ország történetében, ahol a kis önként vállalt kistérségek, vagy valami ilyesmi volt ennek a neve, ezek létrejöttek, és mindenkinek jó a visszaemlékezés erről. Ezek most valahogy nem dolgoznak, de szerintem ezek lehetnek, amikor kiderül, hogy valaki egy Gyulafiráltótól lakik, de Veszprémben használja az összes szolgáltatást, vagy emiatt aztán naponta kell ingázni az autójával, vagy a csatorna kivitele teljesen nem hatékony módon működik, hiszen nincs benne elég anyag ahhoz, hogy ez működjön rendesen. Tehát, hogy többszöröse a fenntartásnak és a kiépítési költségeknek ami az agglomeráció, és ugye azt kell megnézni, hogy lehet-e visszacsábítani ezeket az embereket a városba, mi az az értelmes sűrűség, amiben egy város tud működni, vagy hogy lehetne ezeket felskálázni és ezeket működtetni. Megoldás lenne az akár, hogy a belvároshoz közel, vagy a belvárosban újabb többházak épülnek, vagy most már ez annyira beépített a legtöbb magyarországi városban, hogy ez igazából lehetetlen? Nem sűrűek a magyar városok. Én azt gondolom. A másik, ami még nagyon egy érdekes probléma, ez hogy Veszprémben lehet, hogy érdemes lakást építeni, de Magyarországnak, a városainak a jelentős részében nem érdemes most lakást építeni. Tehát ugye vannak azok a helyek, ahol ha megkapja valaki, ha valaki fölépít egy lakást, mondjuk most ma szerintem egy 1,5 millió forint nagyságrendben négyzetméter megépítése, és abban a pillanatban, hogy megpróbálja ezt eladni, az ér 500 000-et, veszi nettó 1 millió forintot azonnal négyzetméterenként. Tehát, hogy ezért én a bérlakások mellett szoktam kampányolni, legutoljára a Máltai Szeretett Szolgálatnak és a Református MR lakás KHT-nek volt egy ilyen nagy előadássorozata és listája, hogy mit lehet tenni, hiszen most jelenleg ők kezelik még a svájci frankos hitelekből visszamaradt lakásokat és azokat a tartozásokat, ez a régi eszközkezelő, és hogy lehet egy ilyen típusú bérlakás szektort kiépíteni akár városonként. És hogy ezek lennének azok, ami elkezdi ezeket a helyzeteket, hogy egy fiatal ember, hogyha a lakást akar bérelni, akkor talál bérletet, ha valakinek a gazdasági lehetőségei ezt nem érik el, hogy a család jövedelme nem éri el, akkor támogatás. Tehát, hogy egy ilyen rendszert, ha fölépítenénk, azt szerintem lehetne. Isten az építésben én nem hiszek, de ez marha hülye hangzik, mint egy építészkari dékán, azt mondom, hogy ne építsünk. Értem, amit mond, tehát, hogy mondasz. A végére szeretném itt a Veszprémi vármegyet is azért megemlíteni. Veszprémnek a büszkesége, igazából jelképe, történeti hagyománya. Van-e olyan eredmény, amit esetleg kiemelnél, vagy ami egyedülállóvá teszi ezt a beruházást? Van-e esetleg hiányérzeted? Hát, meg kell valami, hogy Vörös Tamással beszélgettem ma délelőtt, hogy jövök Veszprémbe is, hogy készítsen már föl, hogy mi vár itt rám. Én a képeket ismerem, tehát én ismerek vitákat az országos sajtóból, a különféle templomok, én nem tudom, hogy miknek. Én ezeken azok a képek, amit a kollégáimtól kaptam, ezektől én el vagyok ámulva igazán. Tehát, hogy ilyen minőségű, ilyen átépítés nem nagyon látni az országban, de még Európában is kevesen. Tehát én azt gondolom, hogy ez az a vár, ami elképesztően hozza ezt az értékét, és nem érzem, vagy nem tudom pontosan, hogy van a város és az Érsek úrnak a viszonya. Nem is gondolom, hogy ebben nekem érdekel. Én azt látom, hogy az a minőség, az építészeti minőség, amit megjelenik, az egészen elképesztően klassz. Úgyhogy büszkeség, tehát szerintem megint csak oda mennék vissza, hogy Veszprém nem sugorodik,
Veszprémben rengeteg az értelmiségi, akire rá lehet építeni. Vannak fiatalok, akik képesek egyesületet összehozni a Veszprém jövője érdekében, és vannak fantasztikus történeti kincsei, és ugye a szocialista a város szituációt azért oldja, hogy ugye Gizella királynő alapította ezt a dolgot, tehát hogy egy fantasztikus helyzetben van Veszprém, erre kéne szerintem rágyúrni, erre mindre együtt. Nagyon szépen köszönjük a bíztatást, és nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Még biztos vannak olyan kérdések, amik így nyitva maradtak, de szerintem az időkeret ennyit engedett most számunkra. Nem tudom, a közönség részéről van-e érdeklődés, kérdés esetleg? Hogyha... Én felvetnék valamit a szabad. Hogy? Azt megnézzük? Hogy azért ajánlottuk itt a kollégának is, Hogy azt mondtad, hogy hogyan lehet visszacsábítani az agglomerációból. igen. De igazából attól nem fog csökkenni. Tehát, hogy valaki úgy jön vissza az agglomerációból, hogy eladja a házát, és abban a házban továbbra is fog lakni valaki. Tehát, hogy az, hogy meg, tehát, hogy kevesebb már nem nagyon lesz. Ez olyan dolog, mint hogy ma például azt hangzott el a város pénzügyi bizottsági ülésén, hogy 10%-kal, 30-ig 10%-kal növeljük a város zöldfelületét. Hát ez is olyan, hogy most akkor a járdán helyett ültetünk növényeket, vagy az aszfaltot helyett, vagy lebontott házakat, tehát nyilván ez a gyakorlatban nem megy. Tehát, hogy amit már egyszer, amennyit már építettünk, az már sajnos ott van. Ráadásul most már betonból, tehát az ott van. Tehát, hogy nem inkább talán afelé megy a dolog, hogy az a város, aminek agglomerációja van, az egy nagy város, aminek az agglomerációja is előbb-utóbb része lesz a városnak. Tehát, hogy az agglomeráció is sűrűsödni fog. És talán bizonyos tekintetben ez nem is olyan rossz, tehát hogy az, hogy a falvak közben elnéptelenednek, az egy elég természetes folyamat, és végül is a városi életmód az klímabarátabb, mint a falusi. Tehát, hogyha ez természetes módon megtörténik, akkor az ha nem fáj senkinek, tehát akkor az végül is pozitív. Hogy ebben nem tudok állást foglalni, hogyha beköltöznek, meg ők is költöznek, ugye az biztos, hogy Magyarország népessége jelenleg még fogy. Tehát, hogy nagyon nem állunk jól olyan szempontból, hogy a előrevetített népességi adatokból ki fognak beköltözni az agglomerációnak ezekben a részeibe, de hogy én azt gondolom, hogy ha a város sűrűsödik, akkor az ő infrastruktúrájának az üzemeltetése fajlagosan, egy lakóra eső költségek csökkenni fognak. A helyzet megváltozik ilyen szempontból. Amúgy a 8. keretben csináltunk olyan kísérletet, hogy kell a betonba fát hűteni, és ők azt csinálják, hogy egy ilyen nagy fúróval lefúrnak, és nem húzt, hanem ilyen, amit csinál, ilyen komposztot szórnak bele, és hogy egyrészt nem tudják, hogy mi fog kinőni belőle, mert nem tudja senki, hogy a komposztban milyen virágnövények, és ilyen állati változatos növény kultúra kezdett nőni, de ez csak az a része, hogy mondtad ezt a dolgot. Én azt látom még, hogy a hallgatóimnak megint csak van még olyan diám is, ahol a városi felhagyott parkok, vagy elhagyatott részekben, Németországban, Angliában, akár mezőgazdasági termelés, tehát ilyen ami összefügg ezzel megint csak azzal, hogy a város önmagát el tudja látni, tehát milyen a klímalábnyoma a városnak önmagának, de hogy nem tudom, hogy egy csökkenő országban hogy kell a sűrűséget, tehát hogy lehet ezt jó menedzselni. Tehát én azt gondolom, hogy van és ezért én is azt szoktam mondani, hogy mindenkinek meg kell tenni a magáit. Ugye itt az anyagban is az szerepelt, hogy a viselkedési megváltozásokról kell beszélni, és hogy szoktam járni ilyen, van egy világvége
világvége szeánsznak szoktam hinni, mert ahol ilyen környezetvédők szokták elmondani, hogy mennyire már kész van itt minden, és tőlük van ez a mondat is, hogy ha meg akartuk menteni a Földet, akkor elkéstünk. Tehát, hogy ezzel a nyugodtsággal, ezt a hallgatóknak igyekszem nem elmondani, mert hogy akkor el fognak menni az egyetemről, de hogy arra kell ráébreszteni az embereket, hogy mindenkinek a cselekedet az számít, így vagy úgy vagy amúgy. És a városoknak, én ezért a térségi fejlődésbe hiszek. Van egy nagyon jó lengyel példa, amire rá lehet keresni, az Poznan, ahol azt csinálták, hogy egy nagyobb régiót összevontak, és a nagyobb régióban az egyes településeket ilyen szerződéses rendszerbe állították át, és akkor a közös tervezés, közös szolgáltatás ellátásra mentek rá, és hogy ezekkel, és ezt kiegészítették, úgy hívják ők, hogy soft eszközök, különféle ilyen kisebb szerzők, más típusú, tehát nem csak rendeletekkel szabályoznak, hanem ilyen kvázi polgároki szerződéseket vittek bele a rendszerbe, hogy kinek tartozik, és mennyiért, és mivel, és hogy mit kell csinálnia. És akkor ebben bevontak civil szervezeteket, és van ennek egy dán példája is, az szerintem nem is ezen a bolygón élnek a dánok, hogy az arra megadunk. Szóval, hogy ők azt találták ki 2005-ben, hogy az apró településekre, hogy egy 20 000-es számot mondtak, hogy minden településnek 20 000-nek kell lenni. Majd utána kaptak egy évet a települések, hogy szövetkezzenek. És azt írták ott a anyagok, hogy 2-3 esetben nem tudtak csak megegyezni, és több esetben megegyeztek. Na most a kis településeknek az önkormányzatai, azok ilyen egyesületi dologban mentek át, önkéntes munkával is nem kaptak érte fizetést. Míg az egésznek a közigazgatási szolgáltatás ellátása pedig egy ilyen jól szervezett dologgá vált, de én nem hiszem, hogy ezt Magyarországon meg lehet csinálni, tehát én nem gondolom ezt, hogy ez egy... Csak én iszonyú érdekes kísérletek vannak arra, hogy ezeket a térségi feszültségeket, ezeket hogy lehet felfogni, hogy lehet feloldani. Így pontosan Veszprémben nem tudom, hogy kéne, tehát hogy itt nincs ötletem, biztos, hogy lehetne sokat tárgyalni a falukkal, megnézni, és hogy ezen valami olyan. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél. Szerintem, hogy várunk legközelebb is, azért ezt utána lehet követni, hogy itt még mi történt, vagy mi történhetne a városban. Köszönöm szépen! Én is köszönöm.